Na, mondtam én, hogy dobod. Úgy, az még jobb. Gyere! Ügyes! Oda mász föl! Ügyes vagy! Mehet. Na most mehet! Bizony! Ide. Erre rájött. Fogd így meg. Nem. Ide, egy lábi ide. Azaz! De ügyes vagy! Láttam, hogy tartja magát. Ide tett egy. Tehát ide tett. Megtalálja. Nem? Úristen, hogy felhúzta magát karból. Hagyjad, hogy már nem megtalálja. Egyszerre 2 lépcsőfokos. Sok lesz. Na, hova megyünk fel a tetejére? De ügyes! Princike 11 hónaposan volt kitörölni a falmászást. Na, gyerünk fel A falmász órákon a gényeidbe belement Marcsi. Én nem is segítek neki, csak fogom a nással. Gyerünk, Princike, ügyesen! Azt már milyen magasan vagy. Fú, Marcsi. Már nincs sok? Ha nem is fogom őt. Magától megy. Nagyon ügyes. Jó, igen, ne. Na, most ott mi lesz? Húha, Na. már nagyon magasan Na, vagy, nem Princike. Dehogy nem. Oké. Azt a... Húzzad! Érdelmes. Ügyes! Na, oda már nem menj. Engem ne vegyél már. Na gyere, menjünk le. Na most már sok lesz. Oké. Ügyes vagy. Ügyes vagy! Nagyon ügyes vagy. Itt van anya. Na, Kell anya? mit szeretnél? Kifújt. Kifáradt.